Sziasztok, én Villász vagyok, és ez itt az újabb Minecraftos Survivor-ös videónk lesz, és itt van velünk még mindig Szasza. Sziasztok, és visszaadhatnám, hogy cuccom teszem én. Ja, hát mi volt nálad? Egy vascsákány, biztos, egy olyan... Hát ennyi kell, nem? Hát Kardom. a kőkard, bocs. Azért, nem veszed el. Na jó, viszont akkor szerintem most a bányászást azt hagyhatnánk, nem? Ja. Úgyhogy zúzunk fát vágni ezerre. Most az jutott eszembe. Ja, mármint, hogy nem te. Ja? Nem, az aki a... csinálta. Hát az biztos. Jaj, szegény gyerek. Milyen durva lenne már, hogyha ő lenne az első feliratkozónk. Hogyha egyáltalán feliratkozna ránk. Hát én inkább sírnék, mint örülnék. Hát lehet, hogy én is, de... Szerinted megismerne minket? Annyi eset csak Szerintem engem biztos, mivel hogy a Minecraft nevem. Ja, hát mondjuk Meg téged ismer, neked meg alapból. Ja, nekem meg a Minecraft, nekem meg a minden nevem.
Jó, hát ez... Hallod, tudsz adni egy ásót? Ásott? Igen, van. Akkor adja már, de olyat, ami nincs elkopva 80%-ig. Bocs. Basszus. Kraftolok már magamnak egy másikat. Az én crafting table-ömbe? Milyen te crafting table-öd, azt is én craftoltam le. Nem baj, az nem számít. Viszont én csinálok magamnak egy chestet. Table mert az én házamon van. Da-da-da-da. Hallod? De Hallom. szerintem ne aludjunk. Jó, szerez csontport. Mint egy Csontport. bómjön. Ilyet sem hallottam még, hogy valaki így hívja azért. Nem Bómjön. tudom miért így hívtam, de ez jutott eszembe. De amúgy tök hülye hangzik. Hát szerintem is. Bóni Milla. Jó, azért a kaját azt mondom, ki fogom szedni onnan. Meg az kell. Meg az ásót esetleg. Egyébként. Istenem, azt visszateszem a kaját. Ügyes vagyok. Hülye egyekért. Kösz! Hülye vegetatív növekedési szer. Erre lesz egy erkély. Egy kibaszott erkély. Már elnézést a csúnya szavakért. De a kurva Nem szabad, anyátokat. megszoktuk már tőled. Az jó, örülök neki. Hogy van? Neked lesznek ablakaid, vagy te ilyen sötét kocka leszel? Lesznek ablakaid. Hogy te ilyen sötét kocka leszel? Ott egy csonti. Kinyírod? Nem. Kell a csontpor. Hát nyírt ki te? De vízbe van. Hát akkor is. Akkor anyád. Szerintem is. Rambo kombó. Joloslag. Slag? Slag. Víz alatt úszok. Dörörö. Nem látsz. Jaj, az tök jó Jaj. vagy. Au, ne dob, nem. Hát, Nekem ilyen szép luxus villám lesz. happy. Hol vagy? Mennyi HP-d van? A csicskörömvel. Mennyi HP-d Jó, van? megöltem. És halott. Megfulladtam. Konkrétan. Hát balfasz vagy. Bocsánat. Jó van, na, megesik. Megesik, hogy az ember megfalad, miközben egy csontvázzal harcol, aki fejvel lövöldözik. Hallod, neked hány perced van még? 9-ig tudok lenni. Hát az szívás, addig fölveszem, jó? Max Jó. nem egybe tesszük föl. Jó van. Megvan mindenem? Ja nem, egy csomó cuccom nincs, oké. Okay. Na. Jó. Fogy a bubóm. Vagy bubim, vagy mi ez. 1, 2, 3, 4, 5, jó? 1, Ki kell világítanom a farmomat. 5, zsír. Jó, de várjál. Jó, de várjál, hülye vagy. Akkor ne... Most miért kell leszólni? Most miért? Tudod milyen rosszul esik ez nekem? Hát nekem meg azt, hogy nem bírod elfogadni az igazat. Cím. Égetés. Ja. Bám meg ez kurva nagy bánya volt. Nincs benne vergő. Mi? Nincs benne vergő. Nem Mi szoktam verkő? Nincsen benne fejerkő. Ja? Nálam még Na, van egy egy cent. Hát nekem... Hú, de tök jó, hogy ilyen erősen csaptad be az ajtót. Ezt most kinek mondtad? Hugomnak. Ja, azt hittem már nekem. Nem. Csak azért gondoltam, mert ha... Én nem is csaptam be az ajtót. Mi a faszról beszélsz? Na. Ja, hogy leraktam a csákányom. Oké. Istenem! Szerintem én visszamegyek fehérkövet bányászni. Komolyan. Hát tudok jobbat, nekem az kell most egy kicsit a padlóhoz. Szivatsz, ez hogy sikerült? Mi? Ezt láttátok? Mit csesztél már megint? Hát majd meglátod ezt a brutál szart. Megszoktok tőled. Jó van már. Jó van, ma abba hagyom. Ne csontváz, és pont most Jó, dobja most be nem izé az segítek Asset neked. Smart Az előbb se, Security. de most se. Fehérköves barlang. Ugorj után, nem teszem ét. Belehat az esésbe legalább. Már nem ugrott utánam. Ja, Nem is mert jött van fel. annyi esze. De lol, ez nem is fehérkő. Nem be, ezért tovább megyek nézni. Ezt a szürkét valahogy fehérkőnek néztem a sötétbe. De legalább tátom szeret. Ja, az mondjuk nem rossz.
Ezt a szürkét azt mondja. Hát igen, ez az andezit, azt hiszem az a neve. Van olyan, hogy andezit. Igen, az a szürke. Mert a De gránit az andezit az vulkanikus között. Jó, vas. Ugye? Mi vagyok én, vulkanikológus? Ez a szó, ez tele volt értelemmel, barátom. Igen, én nem vulkanikológus vagyok, hanem nyelvtanár. Hát az lehet meg. Ma írtunk nyelvtan helyesírást. Na, és sajnos lett. És képzeld meg, ma írtuk. Én olyan jó vagyok nyelvtanból, hogy kaptam 2-3-ast. És képzeld, olyan kicsi Zseni tanárunk van, hogy múlt héten is írtunk egyet, és az első 9 mondatot ugyanabból íratta, mert elfelejtett még egyet lapozni a kis izéjébe, füzetébe. Most szabadsz? Aha, és csak utána tűnt fel neki, hogy ugyanabból írunk. Ugye az első 9 mondatom az szinte biztos, hogy hibátlan. Hát ennek most örüljek? Hát én örülök neki. Ez most nyugodtan jöhet ide, mivel hogy... Találtam amúgy egy jó barlangot. Mihez jó? A bányászáshoz. Oké, akkor tényleg jó. Van itt csontra. Nekem tök OP ilyen diamond alakja lesz ennek a... Tényleg? Aha, kb. Hát olyan... Ja, kb. Hát olyan, ja, kb. Ja, kb. Ja. Hát olyan, ja, kb. Most csak azon gondolkodok, hogy úgy csináljam a házat, hogy csak a padló legyen férkőből, vagy még egy szintet rakjak férkőből, vagy ne. Hát én nem tudom. Ez már a te döntésed. Elmondom, hát ha beleszólsz, azt tudod valami tipped, vagy valami, de anyád. Hát figyelj, a te házad, nem az enyém. Anyád, de jó ez a bánya, ilyen tök vastag folyosóba megy lefelé. Vas. És itt a vége aztán a folyosónak. Vágod, hogy engem még egyetlen egy mob se támadt meg? Tényleg? Aha. Nem se sok, de... Szerintem ebben Én a eddig már részben... kétszer haltam meg. Igen. Nem. Ja de. Ja, én meg egyszer. Ugye? Igen. Az is miattad volt, mert megöltél. Hát, Nem bocsánat. mondanám, hogy nem direkt volt, de hazudnék. Tudom, azért nem kértem bocsánatot. Jó, de jó Nem kértem bocsánatot, úgy értem, hogy nem kértem tőle, hogy kérjen tőlem bocsánatot. Találtam egy jó lyukat. Belehatoljak. És ezt, ha most valakinek a szülője végighallgatta és örökre eltöltött a gépet, annak elnézést. Micsoda? Mondom, hogy találtam egy jó lyukat, belehatoljak. És akkor mondom, hogyha ez valakinek a szülője végighallgatta, attól elnézést, hogy eltiltotta a géptől. Hát Mert azért... egy kicsit félreérthetően hangzott. Igen, te is arra gondolsz, amire én? Aha. Te is arra gondolsz, hogy a faragóba bedugod a ceruza hegyét? Igen. Komoly? Há, hogyne. Neked milyen ceruzád van? Nekem Faber-Castell. Van egy csomóféle ceruzám. És egy Masped, azt hiszem. Mosped. Az Hát- moped. Ne, biztos? Igen. Nem Moped. Mosped, az moped. Mindegy, Olyan- akkor olyan mopedes a faragóm. Aztán meg a radirom. Aha. Mosped. Akarod látni, hogy milyen alakja lesz a házamnak? Nem. Hallod, neked komolyan B betű alakja van a házadnak? Mert tényleg bővetőleg van a házamnak. Hát egy picit, ha nagyon furcsa szögből nézed, akkor így... Ha bandzsítasz. Hát... Ba! Mi volt? Mi fáj? Ha ez nem tudok kiszedni 3 követ. Jó. Craftoltam 2 kőbaltát, amikor 2 kőcsákányt akartam. Tudod, hogy mi vagy? Vegetatív növekedési szer. Hát kb. Aki nem tudná, mit jelent, nézzen utána, és mondja el ezt a biológia tanárnak, hogy ő is az. Ja, És kapni fog egy 5-öst. aha. Legalább. Meg egy egyest. Meg egy nagy, kurva nagy pofont. Várjál, hogy kell újonnan craftolni a izéket? Iket. A kerítéseket? Attól függ, miért akarsz. Ja, nem. Stick közé, nem.
tikka két oldalra, és középre kettő fa. Hát de az hülyeség, hát az a kapu. Nem, úgy kell most a kerítést osszam. Biztos, hogy nem. Akkor cseréld fel de a kapunak is más a receptje. Hát nem, ugyanaz. Ja nem, akkor cseréld fel. Akkor fa legyen. Ja, így jó, ja. Hogyan jó? Megmondtad Kapu elsőre, mi? A kapu recepte jó? A kapu recept az az, amit te mondtál először. Na, az jó. Hmm. Találtam egy csomó vasat. Most egy újfajta kerítés kraftolok. Igen. Hát ilyen fehéret. Fehéret? Kíváncsi vagyok, hogy néz ki. Ilyen tejcsoki. Tökre úgy néz ki, mint hogyha tejcsokiból lenne. Tejcsokiból. De most nem. Most csak nézzetek rá. Szerintem tökre olyan, mint hogyha tejcsokiból lenne. Én nem tejcsoki, hülye vagyok, fehér csoki. Azért mondom. Nem pont mondani, hogy elég. Jóban, bocsánat, nem ettem már mióta csokit. Mondjuk nem is bánom, hogy nem ettem. Annyira nem szeretem. Én ma ettem Twixet, haha. Én meg túrudit, haha. De ha az csokinak mondható. Nem. Hát most ja, végül is. Van egy osztálytársam, Aki? aki minden nap visz egy 7 Days-t, meg egy valamilyen csokit a suliba, és sose eszi meg. És mindig odaadja valaki másnak. Én nagyon szeretem a 7 Days-t, még életemben nem ettem egy darabot se. Tényleg? Aha. Még nem ettél 7 Days? Hát nem. Azt tudom, hogy ilyen croissant meg ilyet csinál, de nem ettem még. Mondjuk lehet, hogy én sem ettem még. De biztos ettem már. Vagy nem? Hm? Ja, valamelyik. Majd holnap elcsórom tőle, aztán akkor elmondom. Ja, ez... Hát de úgy eszi meg. Nem szereti, aztán a momája meg mindig vesz neki. De ez hülye. Akkor az anyja a hülye, nem ő. Nem a momája. Nem a momája vesz neki. Jó van, akkor a mamája, faszom. Nem, én szeretem a momáját. What? Már vesz nekem. Ja? Hát megveszi ő, meg nekem adja. Ez olyan, Akkor én mint is szeretem a mamáját. Ok. Ez ilyen pervers kijelentések egy Minecraft részben. Igen. Amúgy meg nem kell menned? Még nem szólt. Az igaz. Na jó, akkor addig játszunk, ameddig tudunk, viszont már fél órás a rész. Az elmondjam, hogy miért jó. Mert tudod darabolni. Ja. Most fölkászálódok, aztán utána abba hagyhatjuk. Hova kászálódsz te föl? Hát ki a bányából. Ja, értem. Nappal van. Mondjuk ez így nem néz ki olyan. Új lyukon jöttem ki, úgyhogy... Bementem egy lyukon és újon jöttem ki, úgyhogy nem tudom, hogy hol vagyok. Biztos egy lyukban. De remélem ott, ahol gondolom, hogy vagyok. Hát... legvégső esetben tépézek, de az a legesleg... Tök jó cukornád. De epik, és az láva volt. Vagy majd szimplán kérek tőled izét. Tépét? Nem tépét. Az tök! Találtam tököt. És az miért jó? Hát... Vagy van. Tök lámpás, az menő néz ki. Meg izét is lehet csinálni, tudod már ragút, bár azt hiszem, ahhoz pont nem kell tök. Nem ragút lehet belőle csinálni, hanem tökpitét. Azt mondtad, hogy jól néz ki a fehérfás fa ajtó. Fehérfás ajtó? Hát bizonyos körülmények között igen. Mondjuk próbáljuk ki, hát most ennyit pazarolok rá. Nekem úgyis az fog kelleni, szóval... Ja, De itt vagyok, és a domnak pont a másik oldalán van fehér kő, meg itt is, de nem baj. Hát ehhez a házhoz úgy viszonylag talán. Hű, de epikül néz ki a bejáratod. Tudom, én csináltam. Csepet se flegmami. Szerintem jó. És itt tehetünk még. Szóval, hogyha kell bajta. Mert? Hányat csináltál? 2 pluszt. Aha, jó. Lenyomjam a videót? Csak kérdezem, mert neked kell menned, nem nekem. Hát, szerintem jó. Na jó. Akkor átmegyünk Szaszához, megnézzük, hogy ő hogy halad, és utána lenyomjuk és zabálunk előtte. Szerintem amúgy egész jó ez így eddig ez a rész. Egy csórok. Na gyere szálljunk be ebbe a lyukba. Azt vágod, hogy te lány vagy? Mhm. Na mindegy.
Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, Akkor miért én állok mindig? iratkozzatok fel a csatornánkra. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!